Sziasztok! Ma egy paradicsomot fogok elrakni. A saját paradicsomomat leszettem a kertből, megmostam, összevagdostam, és most egy kicsit összenyomkodom, hogy kiengedje a levét. Fölteszem a tűzre, és addig főzöm, míg már látom, hogy nagyon puha a húsa, és könnyen elválasztható a héjától. Most ezt a módszert mutatom nektek, mikor lepasszírozzuk, és fennmarad a héj, a magból is egy bizonyos része, de azért mag megy bele. Tehát ha valaki nem szereti a magját, akkor még utána egy szűrőn átszűri, de nem szükséges, én nem csinálom. Én csak lepasszírozom, beleteszem az üvegbe, fejlefordítom, és készen is vagyunk az elrakásra. Gyakorlatilag elég gyorsan készen vagyunk vele, tehát nem kell órákig ezzel pepecselni. Valakinek egy ilyen hosszúkás fajta passzírozója van, akkor ők általában azt hiszem, hogy nyersen szokták először lepasszírozni a paradicsomot, és utána főzik föl. Ezt nem tudom, hogy talán a passzírozó miatt kell így csinálni, és nem azért, mert az a folyamat, tehát, hogy először passzírozok és utána főzöm föl, hanem a passzírozó miatt kell azt úgy csinálni. Valakit esetleg olyat vett, ez csak azért mondom, és én most használni először. Én ezt úgy szoktam látni, hogy ők ott először a paradicsomot, a nyers paradicsomot passzírozik le, és utána főzik föl. Ez a passzírozó én szerintem sokkal jobb, bár ebből is megvan egy hely, ahol mi ezt szoktuk vásárolni. Nem egy olcsó dolog, mert 3 és 4 ezer forint között van, viszont ez nagyon jó. Van nekünk belőle 2-3 még itt a spejzban, amik semmire nem használhatók, állandóan szétesnek. Ez viszont nagyon szuper, és tökéletesen működik, mint bármire. Már láttátok tőlem használni, lekvárok készítésénél, és biztos vagyok benne. A paradicsomot lepasszíroztuk, szépen utána visszatesszük, felforraljuk, közben felforraljuk a vizet, amiben beleállgattuk az üvegeket, a hideg vízbe rakjuk ugye a hideg üveget, és akkor szépen együtt a kettőt melegítjük, és abban benne vannak az üvegnek a teteje és a lapkák, és azok is fertőtlenednek ezáltal, és szépen belemerjük a paradicsomot. Itt most 3 módszerrel próbálkoztam, mire kicsit szórakozott voltam, mire rájöttem, hogy hát gyakorlatilag töltsét használunk hozzá, és az a legegyszerűbb. Vigyázzunk az edényre, ne karcoljuk össze, ha lehet, akkor műanyagot használjuk, én most éppen fémet használtam hozzá, de vigyáztam rá, mert ha felkarcoljuk az ilyen zomácodott edényeket, azok utána leég benne bármit készítünk. És hát ez egy kellemetlen dolog, mert hogy ezt le kell sikálni, meg lejön, és már ott is sérül az edény, tehát vigyázzunk az edényeinkre, mert ezek sokat érnek, ezek az omácolt edények, és már sajnos nem is olcsók az edények. Tehát azért van rajtam kesztyű egyébként, nem azért, mert a paradicsom elrakáshoz kell kesztyű, hanem mert ott láttátok az előbb a paprikát előtte, szépen azt ott összevagdostam, és az erős paprika volt, bár ezt utólag kiderült, hogy az sem volt olyan nagyon erős, nyugodtan használtam, a kesztyű nélkül csináltam volna, és mert fönt van ez a videó, amit a paprikáról készítettem, lesózott paprikáról beszélünk egyébként, semmi más tartósított szert nem teszünk ahhoz se, házi arany, vagy házi piros arany, vagy házi erős pistának használhatjuk ételek ízesítésére, stb. Tehát itt kirakom az üvegbe, és ráteszem a forró tetőt, amit csipesszel fogok meg, hogy ne érjek belül hozzá, és akkor szépen ráteszem, és fejlefordítom, és félreteszem. Dunsztolhatjátok, ha gondoljátok, de én most ezt például nem dunsztoltam, hagytam, hogy hűljön ki, és így fejjel lefordítva állnak nekem a spejzbe ezek a mindenféle dolog, amit elrakok. Hát sok sikert kívánok hozzá, csináljátok meg, lecsót is hasonlóképpen rakom el, azt is láttátok, mert fent van a neten, tehát én mindent így tartósítok. Még a savanyúságokkal vagyok nektek tartósan adós, de azzal is fogok jönni, sőt egész fej káposztát is fogok savanyítani, majd azt is nézzétek meg. Sziasztok! Sok sikert!